Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, történik-e vele valami rendkívüli, esetleg gondol-e még rátok, tervez-e veletek valamit, úgyhogy ezekre a kérdésekre keressük a választ, és lássuk is, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi életéről, élethelyzetéről, gondolatairól, bármi, szóval a kérdés az, hogy mi a helyzet az Excel. Úgy tűnik, hogy ő jelenleg egy hazug kapcsolatban él, vagy legalábbis azt hazudja magának, hogy ez egy jó kapcsolat, azt hazudja magának, hogy ez egy hosszú távra szóló kapcsolat, ugyanakkor pedig azt éli meg a mindennapjaiban, hogy teljes káosz és kudarc az egész élete, és nem biztos, hogy ezt ő szándékosan teszi. Sokkal inkább lehet az, hogy ez a benne rögzült mintáknak a lenyomata, annak a megélése, és hogy a valódi vágyait, hogy milyen újszerű, új életre vágyna, azt igazából még csak meg sem engedi magának ezeket a gondolatokat, mert az annyira eltér attól, amit ő megtanult, amit ő normálisnak tart, hogy ezt meg sem engedi magának. Gyakran szembesülök azzal az egyéni konzultációk során, hogy, és a saját életemben is, hogy jó ideig még csak azzal sem voltam én tisztában, hogy nekem van egy árnyékénem, amit a Jung így nevez, hogy árnyékén, egy sötét oldalam, aki bizony időről időre átveszi az irányítást az életem felett, és olyan dolgokat csinálok, vagy úgy alakulnak a dolgok, ahogy én tulajdonképpen nem szeretném. Mondok egy példát, hogy van egy megoldandó probléma, én teljesen jó indulatúan úgy gondolom, hogy így, meg így akarnám, vagy szeretném megoldani, és egyszer csak úgy alakulnak a körülmények, hogy teljesen másképp valósul meg az a problémának a megoldása, mint ahogyan ezt én kiterveltem. Na most erre legtöbbször azt mondjuk, hogy hát az élet így alakította, pedig valójában nem, csak az árnyékénünk átvette az irányítást, amit nem veszünk észre. Nem veszük észre, hogy a gondolatainkkal teremtünk, a gondolatainkkal megvalósítunk, és hogy az árnyékénünk bizonyos esetekben sokkal, de sokkal erősebb és sokkal nagyobb teremtő erővel bír, mint mi magunk, annak tudatában lennénk. És hogyha veled is történtek már ilyen dolgok, hogy egy-egy szituációban teljesen más megoldás született, mint amit te szerettél volna, vagy kigondoltál magadban, hogy na, akkor én ezt fogom rá válaszolni, akkor bizony gyanakodhatsz arra, hogy itt nagyon erős benned az árnyékén, és annak az ereje is elég nagy. És ez az ex is ezt tapasztalja meg, és azért voltam ennyire részletes ebben a témában, mert hogy ő ezt tapasztalja meg, de nincs tudatában. Fogalma nincs arról, hogy ő azért éli meg ilyen veszteségnek az egész kapcsolatot, az egész életét, és azért nem teljesülnek a vágyai, és mindig újabb és újabb terveket sző, hogy hogyan alakíthatná az életét, mert túlságosan erős az árnyékínje, és nem veszi észre, hogy benne ez működik. Illetve az is nagyon gyakori, hogy amikor észrevesszük, hogy bizony ennek volt nekem ott valami ilyen gondolatom, de az csak egy villanás volt, az csak egy kicsike, és elkezdjük így mentegetni magunkat, hogy hát én nekem végül is azzal az egy apró gondolattal
azzal a kis bosszúálló gondolattal, azzal majd én megfizetek neki, meg én megmutatom, meg ilyen hasonló negatív gondolattal, valójában az azt jelenti, hogy így ezzel nem akarunk szembenézni, és ez ilyen ciki lenne nekünk, hogyha ezt így elismernénk, hogy bizony volt ilyen gondolatunk, és bizony lehet, hogy ez volt a háttérben, ez indította el ezt az egész külső folyamatot, de látom, hogy sok esetben ez működik, és nagyon sok embernél ott vannak ezek a figyelmeztető jelek, de állandóan hárítunk, ahelyett, hogy azt mondanánk, hogy igen, volt ilyen, nem akartam, mégis volt. És akkor inkább utána szeretnék járni, hogy ez hogy lehet, hogy nem akarom, de mégis jönnek ilyen gondolatok, és hogy mitől van ez bennem. Na és akkor itt ez a személy még nem tart itt. De ha ti valamelyikőtök itt tart már, az nagyon jó, és ebben tudok segíteni, mert ugyanezen a folyamaton magam is keresztül mentem, és mindenki, akivel így a kurzusaimon találkozom, tehát hogy így ez a szembenézés, ez nagyon nehéz az első alkalommal, meg a második, meg a harmadik, de aztán utána bele lehet jönni, és akkor elindulnak a kedvező változások. Na de nézzük, hogy nála elindul-e ez a kedvező változás, úgyhogy a hamisságra kérnék szépen. A hamisságra kérek. Hát igen. És akkor most, amiről eddig beszéltem, hogy ő gondolkodik ezen, hogy miért elégedetlen ő. Hát hiszen egyébként van ez a kapcsolata, és majdnem az, amit szeretne. Hát jó, hogy néha van egy kis veszekedés, meg jó, hogy néha nem úgy alakulnak a dolgok, de hát mégiscsak van. És akkor itt már elkezdjük mosdatni azokat a gondolatokat, amelyek tulajdonképpen őszintén jönnek belőlünk, és belőle is. Tehát elkezdi mosdatni a saját gondolatait, amivel arról beszél, hogy hát nem jó itt a dolog, nem úgy mennek, nem jó ez a kapcsolat. Rossz az egész, mindig balhé van, én mindig úgy érzem, hogy vesztesként jövök ki az egészből, nem teljesülnek a vágyaim, nagyon nem úgy alakul az életem, amire én vágynék. Hiába tervezem el újra és újra, hogy legyen ez, meg az, meg így, meg úgy. Mégsem úgy alakulnak, szóval, hogy ő ezt éli meg, és abban a pillanatban, hogy ezt elkezd ezen gondolkodni, akkor mindjárt megretten tőle, és mindjárt visszakozik, mert ez nem. Mert ha látná valaki a gondolatát, akkor megszólnák. És ez van mögötte. Mindannyiunknak ez van mögötte, hogyha tudnák, hogy mire gondolok, húha, akkor mi lenne? Hát én meg azt kérdezem, hogy mi lenne? Akkor végre őszinte világban élnénk. Na de nézzük a veszteséget. Mi lenne a veszteség? Vagy hogyan van ez a veszteség? Hát még az sem kizárt, hogy annak, hogy ő így éli meg az életét, annak anyagi veszteségei, anyagi vonzatai is vannak, arról nem is beszélve, hogy lehetséges, hogy ő ígéretbeli lélekszerződés, lélekfogadalmát szegi meg éppen azzal, hogy ő ezt a veszteséget megéli. Most mire gondolok itt lélekszerződés gyanánt? Tehát leszületés előtt elkészülnek az életterveink, különböző életfeladatokat vállalunk be, és például egy ilyen kapcsolatban, vagy ebben a kapcsolatban konkrétan azt vállaljuk be, hogy akkor én itt föl fogom ismerni, hogy ez egy hazug kapcsolat, föl fogom ismerni, hogy ez a kapcsolat azon alapszik, hogy nekünk egymással tartozás van, és akkor elkezdek azon dolgozni, hogy ezt a tartozást, ezt a karmikus terhet letegyem és kiadjam. Ehelyett ő nem ezt csinálja,
hanem elkezdi szégyelni magát, hogy egyáltalán ilyen gondolatai támadnak. Ennek következtében bizony a karmikus, a lélek szerződések, a lélek által tett fogadalmak, azok sérülnek, és innentől kezdve lesz ez egy ilyen lelki veszteség is. Na hát akkor megnézzük, hogy egyébként mennyire jössz te ebbe a képbe, vagy mennyire kapcsolódik ez a helyzet hozzád. Úgyhogy a kérdés az, hogy az ex és a néző viszonylatában hogyan gondol ez az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Ez itt a kérdés, hogy hogyan gondol ez az ex a nézőre, hogyan gondol rá. Hát tulajdonképpen te rád úgy gondol, mint az ő párjára, az ő társára, akinek ő hátat fordított, azért, mert ő bizonytalan volt, azért, mert ő nem tudott kiállni a saját igaza mellett, amiért ő nem tudott határozott döntést hozni, és inkább a befelé fordulást, a magányosságot, a magányos gondolatokat választotta, annak ellenére, hogy nagyon is reménykedik, még mindig reménykedik veled kapcsolatosan a nagy szerelem megélésében. Na és akkor itt a bíróra kérdezek rá, hogy arról mit tudhatunk. Hát az látszik, hogy itt az akadályok hatására jön létre köztetek egy ilyen kiüresedett állapot, de tehát úgy értem ezt a kiüresedett állapotot, hogy nincs esetleg se kommunikáció, se semmi, vagy lehet, hogy ez volt, hogy nem tudtatok ketten együtt tovább fejlődni, mert valamilyen ilyen akadály volt. Lehet, hogy egyik őtök például őszinte akart lenni, a másik pedig következetesen abban a hazug energiában volt, mondjuk így, amit az előbb mondtam, hogy ő nem is volt tudatában annak, hogy ő mit csinál, és nagyon gyakran előfordul az ilyen, és akkor ennek következménye lett az, hogy aztán ti különváltatok, és ez viszont lehet megint az, mert a lapok ezt mutatják, az látható, hogy ez egy másik ilyen karmikus teher, karmikus feladat lehet, hogy ezt fölfedezzétek és megértsétek, és aztán meg is oldjátok egymással ezeket a dolgokat. Na és akkor az özvegy férfira kérnék szépen. Nagyon domináns itt a múltból hozott minta. Például, hogyha egy olyan családi közegben nőtt fel ő, amelyikben nagyon merev szabályok vannak, az, hogy férfi-nő hogyan viszonyul, vagy egy családban mit szokás, tehát hogy azt tapasztaljuk újabban, hogy a vállás már nem olyan nagy probléma. Na de ha megnézitek, a cigány családokban nem túl gyakori a vállás. Előfordul, de az is már, de ott még nagyon-nagyon a régi hagyományok őrzése, az domináns, az ott nem olyan könnyen mondják ki, se a nő, se a férfi az, hogy akkor váljunk el, mint ahogy például a mi esetünkben, tehát a többi fehér társadalomban
ott azért már ez sokkal elfogadottabb. És valami ilyen mintára gondolok én itt, tehát hogy ilyen bevett családi szokás, bevett társadalmi szokás abban a közegben, ez az, ami őt meggátolja abban, hogy meggátolhatta a múltban is, hogy valóban a párjaként tudjon veled lenni, és valóban a párjaként tudja megélni veled az életet. Mert hogy láthatóan azért mély érzések vannak, amiket ő el is ismer a gondolatában is, tehát tudatosan is tisztában van azzal, hogy te milyen fontos személy vagy az életében. Na és megnézzük, hogy akkor érzéseit, ha már láttuk itt, hogy mennyire tudja, akkor lássuk, hogy mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez iránta. Mit érez? Mit érez? Hát, az biztos, hogy nagyon fontos vagy, hiszen megint megjelentél az érzésekben is, és az is biztos, hogy olyan, mint hogyha, nem biztos, hogy tőled fél, de fél mindattól, amit te hozol az életébe. Fél attól, hogy esetleg az ő családjában egy személy, most ez bárki lehet, ez a személy, az, ha hozzád közeledne, vagy ahogy hozzád közeledett a múltban, az reklamált, veszekedett, vitát kerített belőle, szóval, hogy nem tetszett neki, és az érzéseit, ez a félelem járja át, hogy fél ezzel konfrontálódni, ezzel a személlyel, fél attól, hogy ő vitába keveredjen, amit az előbb itt mondtam, tehát, hogy ő benne ott van az, hogy ő neki szembe kellene menni azokkal a családi, társadalmi hagyományokkal, amelyekben ő eddig élt. Na és akkor nézzük a bosszúságot. Mit nem mondanak ezek a lapok? Ismét csak ezt ismétlik, amit az előbb is, tehát, hogy itt a családi minták azok hozzák a problémákat, a betegséget, a fájdalmat, szomorúságot, tehát minden negatívot, ami veled kapcsolatban ő benne feljön érzésszinten, azt ebből a gyökérokból indul ki. És a félelemre is kérnék szépen. Egy kapcsolattal összefüggésbeli, amit az előbb mondtam, tehát, hogy az ő hitrendszerében, az ő hitvilágában egy elkötelezett kapcsolat, egy házasság, az nem biztos, hogy felbontható. Még akkor sem, mint a legelőször láttuk, hogy az hazugságra épül, hogy ott nagyon sok a vita, veszekedés, és mégsem engedik meg, mert hogy az vele jár, meg egyebek, és én alapvetően nem azt mondom, hogy el kell válni, hanem azt mondom, hogy ha ilyenek vannak a kapcsolatban, akkor azt meg kell oldani, mert tudni kell, hogy a mögött mindig karmikus terhek vannak, a mögött mindig valaki menekül, a mögött mindig valakinek olyan feladatai lennének, amivel nem néz szembe, vagyis hát nem csak egynek, hanem mind a kettejüknek, és nem azért születünk a földre, hogy egymást bosszantsuk, meg kínozzuk, hanem azért, hogy megoldjuk a feladatokat, és menjünk tovább, miután a karmikus terhet leraktuk. És akkor úgy is alakulnak a dolgok maguktól. Tehát nem nekünk kell eldöntenünk azt, hogy most leraktuk-e a terhet, hanem
hanem az élet már intézi. Tehát amikor megoldottuk a problémákat abban a kapcsolatban, vagy azzal a személlyel összefüggésben, akit mellénk sodort az élet, bármilyen kapcsolódásban, és ha megoldottuk, akkor már viszi is tovább. Tehát bennünket, vagy őt, mindegy, valakit visz tovább, sodor tovább az élet. És és nem kell nekünk ehhez így külön beavatkozni, mert ezek így működnek. Csak nincs bennünk erő, meg türelem, hogy kivárjuk ezeknek a megoldását. Jó, hát akkor láthatjuk, hogy nagyon, nagyon érzelmileg, nagyon ott van veled, de akkor hogyan alakul a kettőtök kapcsolata? Tehát ez az ex és a néző kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben, ezt szeretném, erre kérnénk szépen most, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul a kettőtök kapcsolata? Kiemelt helyed van az életében, ennek a ennek az exnek az életében neked kiemelt helyed van, mert sokat gondolkodik azon is, hogy neked okoz fájdalmat, illetve az ő saját fájdalmán is sokat gondolkodhat, de még azon is, hogy ez a családi személy, ő milyen módon távolít el benneteket, illetve a vele való távolságot. Ez most mindenkinél más, de azért soroltam el itt 2-3 irányt is, mert nekem például most az is nagyon feltűnő, hogy úgy raktam le, hogy ez a 3 lap itt egybe van, ez a 2 meg külön. Tehát olyan, mintha ő elkülönülne attól a gondolatvilágában, elkülönül ettől a személytől, igyekszik tőle távolságot is tartani, míg a veled való kapcsolódás, a veled való érzelmi kötelék, az nagyon sok gondolatot hozna az életébe. Na nézzük akkor a szomorúságot, hogy mit tudhatunk meg arról. Ez egy nagyon szomorú szerelemnek tűnik, vagyis ő ezen gondolkodik, hogy ez egy nagyon szomorú szerelem, és és fél attól, hogy elmúlik, hogy megszűnik, hogy kiüresedik kettőtök között ez az egész dolog. Fél attól, hogy nem csak eltávolodtatok egymástól, hogy megszűnt a kapcsolat köztetek, hanem hogy így tartalom nélkülivé válik. Tehát, hogy nem marad benne már ez az érzés, amit ő még mindig érez, és valószínűleg te is. Na és akkor itt most a katonatisztre kérek szépen. Hát ez a távolság viszont úgy látom, hogy azért szükséges, hogy ő benne megszilárduljanak az a kötelességtudat, ami a szokásokhoz kapcsolódik, megszilárduljon benne az ígéretek, hogy ő mennyire szavahihető és mennyire megbízható, és mennyire szavatartó, mondjuk így. Tehát, hogy így ez a következő időszak erről fog neki szólni, hogy a gondolataiban ezt 1000-szer átgondolja veled való kapcsolatát, érzéseit, félve attól, hogy mi van, ha mondjuk te már nem szereted őt, mi van, ha kiüresedik ez az egész, ugyanakkor pedig az is látszik, hogy neki magának itt el kell mélyednie abban, hogy
mennyit, vagy hogyan járult ő hozzá ehhez a jelenlegi helyzethez, hogyan járult hozzá ő ahhoz, hogy, hogy ő megbízható volt. Tehát hogyan áll ő tulajdonképpen a szava hihetőséghez, és a biztonságot nyújtok, és olyan módon teremtek neked biztonságot, mert mint a nézőnek, hogy te azt érezd, hogy őrá lehet számítani. És itt úgy látom, hogy ez lesz neki a következő időszakban a feladat. Nem azt mutatják, hogy lesz találkozás köztetek, viszont azt igen, hogy mégiscsak körülötted jár majd az ő gondolata, mégiscsak körülötted forog a világ, közvetve mindenképpen, még akkor is, hogyha ő egy már meglévő kapcsolatban van, tehát egy meglévő kapcsolaton belül is a veled való együttlétnek a következményeit, következtetéseit éli meg az elkövetkezendő időszakban, és te meg remélem, hogy ezt hasonlóan pozitív módon fogod megélni, vagy te hasonló ehhez a laphoz, már azt nézem közben, pozitív módon éled majd meg a következő időszakot. Köszönöm, hogy itt voltál és megnézed ezt a videót, köszönöm, hogy megírod, hogy hogyan találkozol te például az árnyékéneddel, mit tudsz vele kezdeni, tudod-e kezelni, feltűnt-e esetleg már, hogy amilyen példát mondtam, hogy az így viselkedünk, így éljük az életünket, és olyan jó lenne, hogyha sokan ráébrednének erre, mert olyan nagyon megkönnyíteni az életünket, hogyha nem azzal az árnyékénünk uralná a világot, hanem mi magunk. És például asztrológiában is vannak jelölők, amelyek mutatják, hogy az árnyékénünk mennyire veszi át az életünk felett az irányítást. Nagyon-nagyon fontos ez is. Jó, köszönöm, hogy lájkoltok. Jaj, indítottam valamelyikben egy hype-os videó, vagy hype-os felkérést, úgyhogy ha benne vagytok, akkor folytassuk ezt a kísérletet, mert nagyon szuperül alakult. Köszönöm, hogy itt a leírásban, ahova odaírva, hogy hype, ha arra rákattintotok, ugye nem kerül semmibe sem, de kíváncsi vagyok, hogy ez az algoritmus mit csinál vele. Egyenlőre nem látom, hogy milyen, hogy lenne valami különösebb eredménye, de szeretem kifürkészni nem csak a lapok, kártyák mögötti dolgokat, hanem azt is, hogy például egy ilyen algoritmus hogy működik. Valahogy engem így az uránuszi energiák nagyon is irányítanak, és ez is egy ilyen, hogy a számítógépnek a gondolatát megfejtsem, ez bennem van. Úgyhogy ha ebben velem vagytok, akkor kérlek a hype-ra is kattintsatok rá, vagy arra is, az is jó. Úgyhogy nézzük tovább, hogy mit mutat majd mit jelent ez a funkció egyáltalán. Így, ilyen tapasztalati úton szerezzük a tudásunkat. Köszönöm, ha ebben segítettek, és a leírásban ott van az elérhetőségem, ha bármiben tudok én nektek még segíteni, akkor egyéni konzultációval, vagy bármi egyébbel, akkor ott megtaláltok, és amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!